Hello, egy diákkötés, egy hatása. Sziasztok! Oltáskönyve megvan a lónak? Persze, hogy ne lenne. Azt szeretném elkérni. Jó, okés. Pillanat. Ó, még van 2 hely a második és harmadik sor közepén. Megfelel? Nekem jó. 2000 forintot szeretnék kérni. Legalább jó a film. Igen, első osztályú. Jó szórakozás, sziasztok! Ez képtelenség! Mi a fene történt Supermannel? Most már értem, hogy mi történt az űrbázison. Mindenkit megfertőztek, ezért nem válaszoltak. Mégis mit tehetnénk? Senki sem veheti fel a harcot Supermannel. De valamit mégis ki kell találnunk. Ahogy látjátok, ennek semmi értelme. Inkább menjünk el a helyszínre, hogy mi ott a helyzet. Srácok! Azok a zombik! Szóval, hogy zombik nem léteznek! De hát akkor magyarázd meg, hogy miért lesznek azok az emberek. Oda nézzetek! Azt nézd! Jönnek a szuperhősök! Szólj a többieknek, bemegyünk az épületbe. Visszavonulunk! Francba, valahogy be kell jutnunk az épületbe. Van egy jó hírem, tudok erre egy embert. Fogd rövidre. Igen? Szia, Robin vagyok, emlékszel, tavaly volt az a 2 csaj. Ezt én intéztem, emlékszel? Jaj, de jó. Na figyelj, van egy rossz hírem, zombi apokalipszis van a kollégiumban, valahogy be kell jutnunk. Itt vagyok a barátaimmal, el tudnád esetleg intézni? Igen? Jó, oké, megköszönjük, köszi, puszi, halljó. Na, mi a helyzet? Van egy jó és egy rossz hírem, be tudunk menni a kollégiumba, ellenben várnunk kell egy órát. Addig nem iszunk meg egy fröccsöt? De, miért ne? Komolyan beszéltek? Erre nincs időn. Egy fröccsön mindig van idő. Hello, szia! Én telefonáltam. Hát ide volt már, hogy ide jöttek, bazd meg, majdnem megérkeztek az első örömet. Na, tudtál akkor intézni valamit? Hát, csak ilyen szarokat tudtam szerezni, de szerintem nektek jó lesz. Bosszátok el. De ha még egyszer egy hülyeséget lekeveredtek, hogy a sörök veszélybe kerül, akkor megfolytalak. Ez a nyelv. Utolsó. Fú, köszönjük szépen, életet mentesz vele. Gyertek fel! Harca fel, ez az, menjünk! Nem baszott, hogy beszálltak. Bazd meg, beszálltak.
volt! Mondtam, hogy azt a főzeléket nem kell. Úgy látszik, a lépcsőket őrzik. Oké, és bejutottunk. És most? Meg kell keresnünk a fekete csukjás ürgét, és meg kell állítanunk. Hogy mi? Az a profnak a szobája. Azt menjünk már be. Bejutottunk. Hát ez könnyű volt. Mégis mire számítottál, ha kirakja a tábláját, amin az áll, hogy professzor? Itt egy ajtó, menjünk be. Ne. Ez nem lehet igaz. Ez Batman. Batman! Hát újra találkozunk. De miért? Mert mindenki elkényelmesedett. Minden nap az életünket kockáztatjuk újra és újra, hogy változzon valami. És mit kapunk érte? Semmit. Na bánts! Azért tettem, mert nem kapott jutalmat. Ó, nem. Tudjátok, mi az őrültség definíciója? Ha tudnátok, akkor megértétek, miért kell kitörni ebből az őrültség, amit a szuperhősség jelent. De hát emberek haltak meg, olyanok, mint az apja meg az anyja. Mit gondolnának, hogyha látnák azt, hogy azzá vált a fiúk, ami ellen egész életében küzdött? Én igazad van. Ártatlanok haltak meg vakságom miatt. Engedjétek meg, hogy segítsek, jóvá fogom tenni, elkészítem az ellenszert. Már a saját gondolatodhoz sem vagy lojális. Nem baj, megöllek és kitépem a peredet, akkor nem lesz ellenszer. Csak a testünkön keresztül! Ám legyen. Gyerekek, szerintem ezt közösen kéne megoldanunk. Meghalt! Legyőztük Superman-t! Sziasztok! De legalább elvégeztük a feladatunk. Dave-nek úgyse fog feltűnni. Ebbe te teljesen biztos vagy. Na, van még egy utolsó feladatotok már, gyerekek. Én nem akarom! Ja, ezt itt hagyjátok.